Lajos Roland vagyok, és valamikor 2000-ben találkoztam szerintem a Györky Gézával, és akkor vont be ebbe az egész RKSZ-es történetbe, és akkor volt mert a mai napig megvan az iskola, ahol aktív képzés van. Ott 12 évig oktattunk lent együtt középiskolásokat. Mi az, amivel te foglalkozol? Én 83-ban kezdtem el bunyóval foglalkozni. Kyokushinkai, kickbox, aztán nagyon-nagyon sokáig kempo, és 99-ben találkoztam egy japán mesterrel, tőle kardvívást tanulok, és akkor hoztam be Magyarországra a Shinkendót, és egy óriási álom volt az, hogy legyen egy saját egyesületi klubhelység, ami mostanra megvalósult, itt csináljuk ezt a felvételt. És nekem ez volt az álmom, és most már csak ezt tovább kell építeni, hogy minél többen járjanak ide, de ja, igen, ezzel foglalkozom. Box, kickbox, nagyon sok minden volt már így életemben, és ezek a mai napig működnek. Miért tartod fontosnak, hogy rendészeti kiképzők eljöjjenek ilyen továbbképzésekre, esetenként ugye fölvegyenek plusz edzéseket? Igen, az a helyzet, tehát mi úgy kezdtük annak idején, és azt gondolom, hogy én itt tényleg a kezdetektől benne vagyok, hogy úgy kezdtük, hogy azokat a srácokat, akik középiskolába járnak, és rendvédelmi vagy honvédelmi pályára készülnek, őket a megfelelő iskolai körülmények között felkészítsük ennek a pályának a fizikai megmérettetéseire, és ott nem csak önvédelemről, vagy speciális, ugye rendészeti vagy honvédelmi önvédelemről volt szó, hanem egy csomó minden másról is, plusz erőnlétről, meg egyéb fizikai edzésekről, és akkor így ez így csak folytatódott. És azt gondolom, hogy jó lenne, hogyha ezeket az alapdolgokat, ugyanis a rendészeti önvédelem az nem az ölésről szól, hanem arról, hogy hogyan tudsz kiszállni egy helyzetből, ha pedig rendőr vagy honvéd, akkor meg, hogy hogyan tudsz úgy kezelni egy helyzetet, hogy lehetőség szerint élve maradjon az, akivel konfliktusod van. És az, amit itt elsajátítanak az edzéseken, azokat használhatják? Tehát a munkájuk során, hogyha föllép egy szituáció? Én azt gondolom, hogy igen, nagyon jó a kérdés. Minden helyzetet meg lehet oldani kétféleképpen. Erre Japánban van egy nagyon jó mondás, ez a katsujinken, meg a satsujinken. A katsujinken az a kard, ami az életet óvja, a satsujinken ugyanaz a kard, ami elveszi az életet. Hogyha belekerülök egy szituációba, vagy bárki más belekerül egy szituációba, akkor ezt kétféleképpen lehet megoldani. Hogyha elég képzett vagy, és nem pánikszerűen reagálsz, akkor ezt meg tudod oldani úgy, hogy ez a szituáció ez kevésbé legyen kórházi ellátásra szoruló. A másik, amikor gondolkodás nélkül cselekszel, és nyilván ennek lesz egy olyan folyamánya, hogy ez akár komoly sérüléssel, vagy akár halállal is végződhet. Én azt gondolom, hogy egy megfelelően képzett ember ezt meg tudja úgy oldani, hogy ennek ne legyen nagyon-nagyon komoly következménye. Ezzel együtt azt is gondolom, hogy a támadó fél képzett és komoly sérülést akar okozni, akkor ezzel megfelelően kell sajnos föllépni, és hogyha közben tudod finomítani a helyzetet, az nagyon jó, de nagyon-nagyon fontos az, hogy hazamenj.